Köszöntöm Önöket a Tessedik Sámuel Főiskola egészségügyi fakultásán, Gyulán. Átalakulóban van az egész világ, és ebben a forgatagban 3 területen bontakoznak ki a legnagyobb társadalmi változások. Az egészségügyben, a szociális területen és a turizmusban gyökeres átalakulások kezdődtek el és mennek végbe. A kiépülő rendszerekhez új képzettségű szakemberek kellenek, olyanok, akik a globális ismeretek birtokában képesek a lokális cselekvésekre. A Gyulán működő egészségügyi fakultás ezeknek a fejlesztésre kerülő ágazatoknak képez modern tudású szakembereket. A főiskolai okleveles ápolók ma a fejlett világ legkeresettebb szakemberei közé tartoznak. Az egészségbiztosítás az életminőség meghatározó részévé válik. A társadalom peremére szorult emberek segítése a szociális munkások iránt támaszt folyamatos igényeket. A turizmusban végbe menő változások meghatározó eleme az egészségturizmus robbanásszerű terjedése. Magyarországon mi hoztuk létre az első komplex egészségturisztikai képzést, amely széleskörű szakmai és általános műveltséget nyújt hallgatóinak. Fontos tudni, hogy a költségtérítések az országban itt a legalacsonyabbak. A mediterrán hangulatú kisváros ideális helyszíne az ifjúság éveinek. Szeretettel várjuk az érdeklődőket a Gyulai Főiskolán.